Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája: mit hall a narcisztikus valójában, a szavak torzított értelmezése. Képzeljünk el egy kis eszközt, egy kis dobozt, amely megmutatja, hogy valójában mit hall a narcisztikus, amikor beszélsz hozzá. Mert valójában nem a te szavaidat hallja, hanem egy sajátos kis fordítógépen mennek át a te szavaid, amit az a kis fordítógép lefordít neki. A kis fordítója segítségével sajátosan fordítja le a te szavaidat. Vizsgáljuk meg, hogy mit hallanak ezek az emberek, amikor beszélünk hozzájuk, és hogyan reagálnak. A narcisztikus nem figyel, de miért nem figyel, amikor beszélsz hozzá? Hát először is érdeklődés hiánya és excentrikus világkép. A narcisztikusoknak a figyelme az nagyon erősen énközpontú. Tehát az érdeklődésük az szinte kizárólag saját magukra, a saját szükségleteikre, a saját érdekeikre irányul. Ez az éncentrikus világkép azt eredményezi, hogy mások problémái, mások érzései, mások gondolatai, mások szükségletei, azok kevésbé, de inkább egyáltalán nem érdekli őket. Ha csak ezek a dolgok valahogyan nem kapcsolódnak valamilyen formában hozzájuk. A narcisztikus figyelem szelektivitása. A narcisztikus embereknek a figyelme az szelektív. Ez azt jelenti, hogy csak azokat az információkat veszik észre, és dolgozzák fel, amelyek valamilyen módon, tehát számukra relevánsak, hasznosak. Például, ha egy beszélgetés dicséretet, elismerést, vagy bármilyen más pozitív visszajelzést tartalmaz velük kapcsolatban, akkor garantálom, hogy erre azonnal felfigyelnek. Ezzel szemben, ha a beszélgetés nem tartalmaz ezeket az elemeket, tehát nem róluk szól, vagy olyan témákat érint, amik számukra teljesen érdektelen, akkor a narcisztikusok ezt egyszerűen figyelmen kívül hagyják. Sam Vaknin elmélete szerint a narcisztikusok memóriája az nem folyamatos, tehát nem ilyen a memóriájuk, hanem ilyen, tehát kis rések vannak benne, tehát szakadozik a memóriájuk. Mindig kihagy a narcisztikus memóriája folyamatosan. Tehát nincs egységes memória, hanem ilyen kis szakadozott memóriájuk van. Ezeket a kis kiesett részeket, amik viszont kiesnek, a narcisztikus ezt meseszövéssel, konfabulációval helyettesíti a kis kiesett részeket, hogy egy egységes memóriát kapjon. Viszont a kiesett kis memória részek helyettesítése, tehát meseszövéssel fiktív elemeket tartalmaz, tehát nincs köze a valósághoz. A patológiás narcisztikusoknak tehát folyamatosan kihagy a memóriája Sam Vaknin szerint. Empátia hiánya, mint tudjuk, a narcisztikusoknak az empátiája hát az általában egy nagyon alacsony szinten van, vagy inkább teljesen hiányzó a meleg empátia. Ez azt jelenti, hogy nem képesek, nem hajlandóak mások érzéseibe beleélni magukat. Ez az empátia hiány pedig hozzájárul ahhoz, hogy ne figyeljenek mások beszédére, mivel egyszerűen nem érzik szükséget annak, hogy megértsék vagy támogassák a másik személy érzelmi állapotát. Ők nem érdekeltek a te érzelmi gondjaidban, tehát nem tudnak ehhez kapcsolódni az érzelmi problémáidhoz, azt lehet mondani, hogy idegesíti őket, ha az érzelmi állapotoddal, életeddel terhelnéd őket, egyszerűen azért, mert a narcisztikusoknak nincs meleg empátiájuk, a narcisztikusoknak úgynevezett hideg empátiájuk van, tehát a kognitív empátiájuk az kiváló. Következő pontunk itt az ellátmány keresése, tehát amint tudjuk, a narcisztikusok azok állandóan keresik azt, amit a pszichológia ellátmány narcissistic supply néven nevez. Ez lehet figyelem, lehet elismerés, hatalom, vagy bármilyen más formája megerősítésnek, ami növeli az önértékelésüket. Ha a beszélgetés nem szolgálja az ellátmányuk növelését, akkor ez számukra teljesen érdektelen, és ennek megfelelően nem is figyelnek rá. Nézzük néhány példát, amit felírtam a narcisztikus figyelem hiányára.
Képzelj el egy szituációt, mondjuk amikor egy barátodnak elmeséled, hogy az ismerősöd az milyen komoly problémával küzd, tényleg komoly problémákról beszélhetünk, például a házastársa súlyosan beteg, vagy nehogy Isten arról beszélsz, hogy éppen a gyermeke nemrég hunyt el. Tehát egy empatikus személy, tehát az erre természetesen megértően, együttérzően reagálna, esetleg még felajánlaná a segítségét, hogy miben tudna segíteni, de ezzel szemben egy narcisztikus valószínűleg nem figyelne, vagy tehát nagyon közömbösen reagálna, mivel ez az információ, ez nem kapcsolódik közvetlen hozzá, és nem szolgálja az ő érdekeit. A narcisztikus figyelem hiányának hatása a kapcsolatokra, tehát ez a narcisztikusoknál megfigyelhető figyelemhiány, ez hosszú távon természetesen nagyon negatív hatással lehet a narcisztikusoknak a kapcsolataira, tehát azok a barátok, azok a családtagok, vagy a partnereik, akik az érzelmi támogatást és a megértést várnák, hát gyakran csalódnak és frusztráltak lesznek, mert a narcisztikus az képtelen figyelni rájuk. Ez az érzelmi elhanyagolás, amit egy narcisztikus kapcsolatban megtapasztalhatunk, gyakran vezet konfliktusokhoz, és természetesen a kapcsolatok megromlásához, kapcsolatok megszakításához. Narcisztikusoknál a figyelemnek a kívülhagyása, ez nem egy szándékos gonoszság, hanem a személyiség zavarukból fakadó viselkedési minta, tehát az érdeklődés hiánya, az empátia hiánya, én központú világkép, aztán ott van náluk a szakadozott memória, ezek mind hozzájárulnak ahhoz, hogy a narcisztikusok nem figyelnek másokra. Tehát az a lényeg, hogy viszont nálunk van ugye a megértés, tehát megértve ezeket a tényezőket, könnyebb lehet kezelni a velük való interakciókat, és megvédeni magunkat az érzelmi sérülésektől. Beírtam ide még egy 2. főpontot, a narcisztikus az fenyegetésként hallja, amit te mondasz neki. Oké, de miért érzékelik ezt fenyegetésként a narcisztikusok? Hát megfigyelhető, hogy nagyon sokszor ők fenyegetésként érzékelik azt, amit te mondasz, még akkor is, ha nem volt semmi, tehát nincs valós veszély. És gondolom, aki volt már narcisztikus kapcsolatban, hát ez nagyon is ismerős lesz neki. Ez a reakció az ő bizonytalanságukból és a mélyen gyökerező szégyenérzetükből fakad, mint tudjuk, a narcisztikus személyiségzavar az egy szégyen alapú zavar, és a sztereotípiákkal ellentétben nem az önszeretet, hanem az önutálat a narcisztikus személyiségzavar mozgatórugója. A narcisztikusoknak a belső világa az tele van bizonytalansággal, és mindent, ami potenciálisan aláshatja az önértékelésüket, a kontrolljukat, a hatalmukat, fenyegetésként érzékelik. Nézzük meg az alappontokat, amiket idején felírtam. A verseny és az irigység szerepe. Tehát, mint tudjuk, a narcisztikusok nagyon versengőek, rendkívül irigyek. Az egész életük egy nagy versenyhelyzetnek tekintik. Mi az, amit csinálnak? Mindig mások felé akarnak kerekedni, állandóan azt figyelhetjük meg, hogy versengenek másokkal, bármi, ami arra utalhat, hogy valaki más sikeresebb, valaki más boldogabb, vagy jobban megbecsült, ez egy azonnali fenyegetést jelent egy narcisztikus számára. Ez különösen igaz, ha a siker, vagy az elismerés egy közeli barátot, egy családtagot, vagy talán a szerelmi partnerét érinti, mert ez közvetlenül veszélyezteti az ő saját önértékelését, a helyzetét ebben az egész szituációban, a kapcsolatban. Sokszor olvasok olyat a Facebook csoportomban, hát, hogy az ő narcisztikus amúgy támogatta mindenben, a munkahelyi választásban, az iskolában, hogy hol tanulja minden, büszke volt rá, elismerte, csak hát valami másban nem működött ez a kapcsolat, hát ez az illető egészen biztos 100%-on nem volt narcisztikus, a narcisztikus ilyet nem csinál. A narcisztikus az nem támogat, a narcisztikus nem biztat, a narcisztikus nem dicsér, a narcisztikus degradál. Példák a fenyegetésként érzékelt helyzetekre, nagyon gyakori munkai előreléptetés, tehát ha te előléptetést kapsz a munkahelyeden, akkor a narcisztikus ezt egy közvetlen fenyegetésként érzékeli, tehát ő szemükben ez azt jelenti, hogy te most fontosabb vagy, és ezzel alásod az ő hatalmukat, nem fognak annyi figyelmet kapni. Például, ha elmondod nekik, hogy téged előléptettek egy nagyon magas pozíció
pozícióba, akár igazgatói pozícióba, akkor ezt azonnal fenyegetésként érzékelik, mert úgy érzik, hogy ezzel te jobban kiemelkedsz. Ha netalántán ezzel még több pénzt is keresel, mint ő, hát akkor aztán garantálom, hogy a kő kövön nem fog maradni. Úgy itt egy következő pont, ha meghívnak, például egy partiról beszélünk, tehát ha nem hívják meg őket erre a partira, amelyre te meghívást kaptál, akkor ezt azonnal szintén egy nagyon erős fenyegetésként érzékelik, tehát úgy érzik, hogy ezzel kizárják őket, ez alássa az ő társadalmi helyzetüket, nem tudnak kontrollt tartani, és akkor erre irítséggel, haraggal reagálnak, vagy éppen lekicsínlik az eseményt, vagy az ott résztvevő embereket lekicsinyelnek mindenkit, plusz téged sem fog elengedni egyedül, mert minden a kontrollról szól egy narcisztikusnál. Értem ide még valamit a narcisztikusoknak a reakciói, tehát különböző módon reagálhatnak az őket fenyegetésként érzékelt helyzetekre. Ott van ugye a jól ismert lekicsinylés, tehát a narcisztikusok ilyenkor nagyon gyakran próbálják lekicsinyelni mások sikerét, mások eredményeit. Például, ha te előléptetést kapsz, azt mondhatják, hogy hát ez nem nagy dolog, ez bárki meg tudna csinálni. Ott van náluk a kettes, ez pedig a passzív-agresszív viselkedés, tehát amint tudjuk, a narcisztikusok gyakran passzív-agresszív viselkedéssel reagálnak. Mi az, ami ilyenkor a leginkább jellemző rájuk? Természetesen a csendelverés. Dominancia fenntartása. A narcisztikusok gyakran megpróbálják fenntartani a dominanciájukat azáltal, hogy a saját sikereikkel próbálják elhomályosítani a más emberek sikereit. Például, ha te egy új házat veszel, akkor ők azonnal elkezdenek beszélni arról, hogy hát ők is milyen nagyszerű házat terveznek venni, de ez természetesen 3-szor nagyobb lesz, mint a tied, meg amúgy is te egy komplett idióta vagy, hogy most akarsz házat venni ebben az időszakban, tehát kicsit várnod kellett volna, mert majd esni fognak az árak, tehát magyarul te egy hülye vagy, de ők szándékosan nem most vesznek házat, mert pontosan tudják, hogy most nem kell, most várni kell, ki kell várniuk a megfelelő alkalmat, tehát mindenben okosabb, mindent jobban tud, és ha te mondasz valamit, akkor garantálom, hogy állandóan rád fog licitálni, legyen szó házról, legyen szó autóról, bármilyen egyéb dologról, amit te veszel, ő rád fog licitálni, ki fog javítani, kéretlen tanácsokkal fog ellátni. Beszélek még egy kicsit itt az önértékelés védelméről, tehát a narcisztikusoknak a viselkedése az nagy részt az önértékelésüknek a védelme köré épül, mivel, mint tudjuk, mélyen belül bizonytalanok, szégyenérzettel küzdenek, minden potenciális fenyegetést el kell hárítaniuk. Ez az oka annak, hogy nagyon gyakran reagálnak negatívan mások sikereire, mások boldogságára. Ennyit erről a témáról, köszönöm a figyelmet mára, ha hasznosnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámon pedig rengeteg videót találsz, már több mint 300-at, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét!